Nem akarok fürödni. Anyuka, 2 hete nem fürödtél most már tényleg. Milyen 2 hete? Tegnap fürödtem. Nem akarok fürödni. Hagyjál békén. Eszkalálódik a helyzet. És előáll a középsúlyos demencia nagyon-nagyon tipikus szituációja, amikor a demens családtag egyszerűen nem akar fürödni. Se zuhanyozni, se mosakodni, se ruhát cserélni. Hagyjon mindenki engem békén, és állabál. Hát igen, szóval ez egy rendkívül tipikus középsúlyos demencia probléma, elsősorban egyébként Alzheimereseknél. Tehát egy középsúlyos Alzheimeres, az szinte biztos, hogy produkálni fogja ezt a problémát, úgyhogy muszáj róla beszélnünk, mert nyugodtan elmondhatjuk, hogy a személyi higiéniának az elhagyása, ez egy ilyen nagyon tipikus betegségtünet. Nézzük meg, hogy mi történik itt. Ugye az történik, hogy most már mondjuk 2 hete nem fürdött meg, kellemetlen mellette lenni, a ruhája az pecsétes, az is előfordul, hogy éjszakára nem hajlandó átöltözni se pizsamába, semmibe, tehát 24 órája, szorozva 2 héttel, ugyanaz a ruha van rajta, beleértve az oknit, cipőt, alsóneműt, mindent. Ez életből vett dolog, saját tapasztalat is egyébként, amikor még itt dolgoztam Angliában, tehát demensekkel dolgoztam, akkor nem is egy ilyen betegem volt. A dolog azért nagyon nehéz, mert nem csak azért kell fürödni, mert hogy illatosnak kell lenni, és igényesnek magunkra, tehát tényleg ilyen nagyon alap dolog lenne ez a napi zuhanyzás, hanem azért, mert hogyha nem zuhanyzik az ember, akkor mindenféle bőrfertőzés, bőrproblémát elő tud idézni, és az viszont már nem vicces. Mert az, hogy valaki, hát Istenem, nem annyira illatos, az még csak-csak elviselhető, de az, hogy betegséget okoz, az nyilvánvalóan már nem. És azt veszed észre, hogy bármennyire rá akarod beszélni, egyre rosszabb a helyzet, egyre konfliktusosabb a helyzet, egyre jobban hárít, ellök, még az is lehet, hogy agresszióig fokozódik a dolog, szóval tényleg tarthatatlan a helyzet. Úgyhogy nézzük meg itt is, hogy mi történik, és mit lehet ezzel csinálni. A demens szemszögéből nézzük meg először, jó? Hogy egyáltalán miért mondja azt, hogy nem akar fürödni? Miért áll ellen annyira csökönyösen ennek a dolognak? Miközben a demencia előtt egy ápolt, kellemes, illatos és magára adó valaki volt. A középsúlyos demenciában járunk megint csak, tehát ez a tipikus középstádiumos probléma, és azt kell tudnod a demenciáról, hogy ugye az agynak a betegsége, 2 dolog történik az agyban, egyrészt lukak képződnek benne, ezek a lukak a megszakadó idegkapcsolatok, másrészt pedig összemegy méretében. Tehát fizikai változások történnek, és nyilván ezáltal, hogyha a hardware nem jó, akkor a szoftver sem jó, tehát mindenféle ilyen bizarságot produkál. Az a helyzet, hogy van egy csomó olyan tünet, olyan idegrendszeri változások által előidézett tünet, amiket nem látsz. Képtelenség róluk tudni, csak akkor tudsz róla, hogyha valaki elmondja, hogy ezek így vannak, úgyhogy már is mondom, hogy mik ezek. Az idegrendszeri változások miatt nagyon könnyen lehet az, hogy fáj neki a mozgás. Tehát az életkoránál fogva, az életmódjánál fogva, meg még az idegrendszeri változások miatt például fájhatnak nagyon erősen az ízületei, amit nem tud megmondani, mert demens, a viselkedésével fogja jelezni. Mit jelent ez a zuhanyzásra vetítve? Azt jelenti, hogy ugye le kéne venni így a pólót, meg minden ruhadarabot. Most neki ez a mozdulat borzasztóan fáj. Nagyon tud fájni, a válla, a könyöke, maga a mozdulat. Tehát ez azért nem egy könnyű mozdulat így a fejünk fölé emelni a kezünket, és fáj neki. Te nem tudod, ő nem tudja elmondani, mi van belőle, konfliktus. Ez az egyik, ami történhet. A másik, ami történhet, hogy érzékenyebbé vált a bőre. Megint csak az idegrendszeri változások miatt vannak olyan testtájak, ahol a bőr a szokásosnál is érzékenyebbé válik. Ez tipikusan azok a területek, ahol sok az idegvégződés, az egyik ilyen a száj körül, a másik pedig az intim területeken. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk már sikerül bele imádkozni a zuhanyzóba, akkor ugye ott áruha nélkül ez egyébként szégyenérzetet is tud nála okozni, hiszen felnőtt ember nem tudja megfogalmazni, de attól még van.
és megengeded a vizet, és ezek miatt az idegrendszeri változások, a bőrének az érzékenysége miatt ő ezt például sokkal forróbbnak érezheti, vagy hidegebbnek érezheti, vagy a víznyomást érezheti erősebbnek, vagy az lehet neki elviselhetetlen, hogy kijön a meleg zuhanyból a hideg levegőre, és ez annyira rossz neki, hogy egyszerűen kiborul tőle. Megint csak nem tudja elmondani, konfliktus van belőle, és te csak azt látod, hogy segíteni akarsz, és nem tudsz, mert egyszerűen nem lehet. Na most, hogyha megnézzük a zuhanyzást olyan szempontból, hogy milyen elemekből áll egy zuhanyzás. Hát erre se gondolunk aztán tényleg, mert egy egészséges ember reggel elintézi a zuhanyt. Fogom magam, levetközöm, gyors zuhany 5 perc alatt, szappan, tusfürdő, sampon, kijövök, és már el is intéztem, és eszembe se jut utána. De hogyha megnézed, hogy ez milyen bonyolult cselekvéssor, szóval az első eleme az az, hogy először is igényem kell, hogy legyen rá. Tehát kell az, hogy nekem rosszul érezzem magam nélküle, azért fogok lezuhanyozni, mert van valami motivációm. A családtagod nem érzi magát rosszul a zuhanyzás nélkül. Egyszerűen elmúlt belőle ez az igény. Miért? Mert például ez is a homloklebenben lakik, tehát hogy igényem van arra, hogy jól érezzem magam, vagy jól nézzek ki, vagy egyáltalán ez hozzátartozik a komfortérzethez. Neki nem tartozik hozzá. Na most, hogyha nem tartozik hozzá a komfortérzethez, ha minimális motivációja sincs, hát akkor mi a csodának? Hát én sem csinálok olyat, amihez nincs motivációm, ugye? Érted? Tehát, hogyha neki nincs igénye erre, akkor nyilvánvalóan nem akarja ezt csinálni. Na most, ugye nincs igénye rá. Utána jön valaki, aki úgymond ráerőlteti azt, hogy vegye le a ruháját. És akkor jön az, hogy ez a mozdulat fáj, utána megcsapja a hideg levegő, utána ő utálja azt, hogy valaki oda jön, és őt meztelenül mondjuk látja a zuhanyzóban, mert én se akarnám, meg te se, hogy valaki odaálljon, amikor én a zuhanyzóban intézem az intim dolgaimat. Ezt ő sem szereti, mert egyébként felnőtt ember, és ez simán megmaradhatott nála. És akkor utána jön a túl hideg vagy túl meleg víz, a túl csúszós szappan, a bizonytalanság, mert lehet, hogy csúszik a fürdőkádnak ugye az alja, és akkor ha már fürdőkád, akkor ugye, ha például nincs zuhanyzó, hanem csak fürdőkád van, akkor van egy ilyen nagy lábmozdulat, amivel be kell lépni a kádba, ami szintén kellemetlen lehet számára, fájhat, fél, hogy elcsúszik, tehát már csak ennyiből is, amit ideig felsoroltam, hogy az ember elkezdi meglátni, hogy azért egy zuhanyzás az nagyon sok részcselekvésből áll össze, és ezek a részcselekvések számára mind kellemetlenek tudnak lenni, ráadásul a big picture meg az, hogy amúgy meg nem is akarom. Érted? Tehát, hogyha ezeket így összetesszük, az ő eltűnt igényét, a fájó izületeket, a megnövekedett érzékenységet, azt, hogy még ott is áll mellette valaki, meg még az a valaki lehet, hogy rossz kedvű és dirigál és ingerült, ez vagy te, jogosan, de mégiscsak, meg utána még föl is kell öltözni, meg még a haját is megszárítják, ott meg nagyon fúj a forró levegő. Szóval azt veszed észre, hogyha ilyen szemmel nézed, hogy azért egy zuhanyzás, ez tényleg nagyon összetett és kellemetlen dolog tud lenni annak, akinek az agya, meg az idegrendszere már nem működik jól. Tehát mit lehet csinálni? Én azt gondolom, hogy az első és legfontosabb, az egy picit fura lesz, amit mondani fogok. Az első és legfontosabb, hogy engedd el az igényeidet, tényleg. Tehát nem kell minden egyes napon fürödni egyáltalán. Egy középsúlyos Alzheimeresnél egy heti egy fürdés, zuhany, a lehető legrövidebbre és egyszerűbbre fogva, az bőven elég, hogyha nem indokolja valami nagyobb dolog. Nem csinálunk problémát egy ketchup foltból a pulóveren. Oké, nem szép, de inkább legyen ott, mint hogy egy ilyen mindenkit megviselő állabál típusú szituáció lépjen elő, mint amit egy zuhanyzás tud jelenteni. Ez az egyik. A másik, hogyha már beimádkoztad a zuhanyzóba, akkor viszont legyél vele türelmes. Tehát szerintem sokkal fontosabb akkor zuhanyoztatni, amikor te alkalmas vagy rá, te a gondozója. Ő ugyanis soha nem lesz rá alkalmas,
te, hogyha nyugodt tudsz maradni, és le tudod nyugtatni, és meg tudod csinálni azt, hogy olyan szépen, nyugodtan elmondod neki, hogy most megmosom a válladat, most megmosom a hátadat, hagyod, hogy megcsinálja azt, amit ő meg tud csinálni, tehát nem kell gyereknek kezelni se. Amit ő meg tud csinálni, csinálja meg, amit nem, azt meg majd te kipótolod. Tehát, hogyha te nyugodt tudsz maradni az zuhanyzás alatt, akkor azért az jelentősen tud a dolgokon enyhíteni. A lehető legjobban készülj rá elő, tehát tedd oda az összes törölköző, szappan, tiszta ruha, minden, hogy ne kelljen közbe kirohangálni, ne legyen az, hogy jaj, elfelejtettem, és a lehető legrövidebb idő alatt kell ezt a dolgot megcsinálni, és utána elfelejteni egy hétre. Ez a zuhanyzásnak a technikája egy középsúlyos Alzheimeresnél. Még az is lehet, hogy ha például nem tud belelépni a fürdőkádba, mert mindez egy olyan lakásba zajlik, ahol nincs is zuhanyzó, hanem csak fürdőkád van, akkor meg lehet, hogy elég egy ilyen lavorba beleállós, szivacsos lemosás. Tehát mindig az abszolút minimum. Mert választanod kell a között, hogy egy ilyen mindenkit megviselő nagy konfliktus legyen, vagy éppen maradjon el a zuhanyzás, akkor maradjon el a zuhanyzás. Tehát mindig arra törekedjél, hogy a dolgokat az elviselhetőségen belül tartani mentálisan, a lehető legkonfliktusmentesebben, amennyire ez ugye megoldható, és ennek időnként be kell áldozni mondjuk egy zuhanyzást. Lehet, hogy be kell áldozni a fogmosást is időnként, ugyanilyen okokból, mert amit az előbb mondtam, hogy érzékenyebbé válnak testtájak, az ugye itt is igaz a szájnál, és lehet, hogy az a fogkrém, ami szerinted teljesen rendben van, az neki mondjuk csíp, mert túl mentolosnak érzi, és ezáltal kellemetlen, meg egyébként is minek fogat mosni, ugye, igénye sincs rá. Tehát ezeket kell megértened ahhoz, hogy aztán a következő zuhanyzást ezek alapján készítsd elő. Tehát engedd el, nem kell minden nap, egy héten egyszer bőven elég. Nem foglalkozunk a kicsit pecsétes pulcsival, mert az még mindig elviselhetőbb, mint egy zuhany. És tudd, hogy ezeknek az ő viselkedésének mindig van valamilyen agyi háttere, a demencia, ami ugye az agyi leépülés. Úgyhogy én ezekkel a szavakkal búcsúzom, ha tetszett a videó és tudod hasznosítani, akkor kérlek iratkozz fel, és én pedig hamarosan jelentkezem a következő videóval. Sziasztok!